Hello mindenkinek! Én Robi vagyok, és ebben a videóban a kocsimat szeretném bemutatni, hogy milyen kocsit vásároltam. Ezt a kocsit én még 2017-ben vásároltam, még őszén, szeptemberben, és én simán csak be szeretném mutatni a kocsit. Nem menőzni akarok, hanem csak simán bemutatni, hogy milyen ez az autó, milyen tapasztalataim vannak, és hogy én milyen egyéni újításokat csináltam benne. Nem lesz olyan túl részletes a bemutató, itt arra gondolok, hogy nem tudok mindenféle adatot felsorolni, de a leírásban lesz egy link, ott lesz majd egy videónak a linkje, és abban a videóban így rendesen, a srác rendesen bemutatja a kocsit. A lényeg, hogy a kocsimat szeretném bemutatni, hogy ez milyen autó, melyik típusa, milyen tapasztalataim vannak vele, meg hogy miért vettem ilyen autót, miért pont ilyet, stb. Ezt fogom most bemutatni. Most elmegyek egy olyan helyre, ahol be tudom mutatni. Ha jól emlékszem, tavaly készítettem egy autós vlog videót, amit aztán átraktam privátba, mert nem sikerült olyan jól. Bár nem sikerült olyan jól, és úgy voltam vele, igen hosszú lett és unalmas, és úgy voltam vele, hogy inkább csinálok másokat, és hát úgy döntöttem, hogy idén eljön az ideje, úgy csináljuk róla videót, főleg a mostani állapotában. Nyugalom pozitív értelemben állapot, tehát nem ilyen rossz állapot, hogy ilyesmi, hanem ahogyan megcsináltam jelenleg. Na hát meg is érkeztünk erre a helyre, ez egy betonos út, itt ritkán járkálnak. Most, mint ahogyan láthatjátok, ez egy Suzuki, méghozzá egy 2000-es évjáratú Suzuki Swift GLX. A GLX annyit jelent, hogy teljes felszereltség, úgymond. Itt ebben az esetben elektromos első ablakok és elektromos tükörállítás. Egyébként fehér Suzuki, ami így csapott hátuljú. Most akkor körbe is mutatnám az autót. Előről így néz ki. Ferdehátú 5 ajtós kivitel. Szállítható személyek száma 5. Balulról nézve. Hátulról nézve. Jobb oldalról nézve. Akkor most kezdeném a külső kiegészítőkkel. Például a kerekeknél a hagyományos szelep sapkát lecseréltem ilyen kék színű recézett szelep sapkára. Hátulról már láthatjuk is, hogy egy Kossuth címer látható középen, és a Swift felirat mellett láthatunk egy krómozott sárkányt, japán sárkányt. Ezzel is jelképesen mutatva, hogy ez egy japán gyártmányú autó. Akkor most nézzük meg belülről. Nem túl nagy autó, ez a
a sipulás, amit halltok, ez azt jelzi, hogy nyitva, hogy benn van a kulcs. Jaj. Így néz ki akkor a belseje. Erre vettem egy ilyen kormányvédőt. Nekem a kék a kedvenc színem, mint ahogy láthatjátok. Műszarfal van rajta kilométeróra, fordulatszámmérő, hőfok, vízhőfok, üzemanyagmérő, jó, ezek alapdolgok. De a Suzuki esetében ez nem megszokott, mert sok régebbi Suzuki-ban például nem volt fordulatszámmérő, csak kilométeróra középen. Elég tiszta a belseje. Főleg, hogy nemrég takarítottam igazándiból. Raktam bele ilyen kis dísz. Raktam ide ilyen kis kockadíszt tükörre. Ezek a kromcsikok is, igazándiból ezeket is én raktam föl, ez is ilyen díszszellem. Földobja egy kicsit az autót. Ahogyan a szőnyegek is. Ilyen kék alúszőnyeg, úgymond gumis szőnyeg. Meg a váltógomb is. Ez nem az eredeti, gondolhattátok volna. Ez is ilyen kék színű, meg itt krómozott. Ez is már jól néz ki. Akkor ilyen üléshúzatokat húztam fölre, igazándiból. Ki is szállok akkor már. Egyébként ilyen nagyon egyszerű letisztult műszerfala van a Suzuki-nak. Kicsit kiszállok, és a kulcsot is eltávolítom. Sipuljon. Igazándiból ilyen a belseje. Elől az anyós ülésre és a vezetőülésre én egy ilyen kék-fekete dizájnú húzatot húztam fölre, csak hogy mutatós legyen. A kárpitozás az egy ilyen sötétkék alapon, ilyen ciánkék és vörös vagy bordószínű mintázattal van ellátva, és ahogy itt láthatjátok, a hátul utazóknak kézzel kell letekerniük az ablakot, ugyanis kézitekerős ablakok vannak hátul, ugye itt elől elektromos ablakok vannak, ahogy említettem, csak annyi, hogy az első ablakok vezérlő kapcsolóit a kézifék mögé helyezték el, nem olyan kényelmes, mint a GLS típusú Suzuki-nál, ahol már az ajtóhoz szerelték ezeket a vezérlő kapcsolókat. Felnyitom a csomagtartót is. Csomagtér térfogata 226 liter. És ugyebár a hátsó ülések előre hajthatóak, hogyha esetleg nagyobb csomagot szeretnénk szállítani, akár egy bútort. Az én esetemben már volt vele bútor szállítva, egész kényelmesen bele tudtuk helyezni. Egyébként központi záras az autó. A hátsó üléseknél két 3 pontos és egy 2 pontos öv van középen. Akkor most megmutatom a motorteret is. Üzemanyagtank 40 liter, üzemanyagellátás benzin, hengerek száma 4, henger elrendezés soros, 1300 köbcentis, vegyes fogyasztása 6 liter per 100 km, városi fogyasztása 8 liter per 100 km, 50 kW-os, azaz 68 lóerős motor van benne. Első kerékhajtásos, sebességváltó, manuális 5 fokozatú. 40 amperórás kissarus akkumulátor van berakva. Végsebessége 165 km/h. Gyorsulása 0-ról 100 km/h 13 másodperc. Akkor visszatérve a belséjéhez. Ez légzsák nélküli autó, tehát amelyik Suzuki-ban van ilyen típusban légzsák, abban ugye nincs ez a tálca, hanem ennek a helyén van a légzsák, és itt szokott lenni ugye a légzsák, a duda akkor ezáltal itt jobb meg bal oldalt szokott lenni. Ez légzsák nélküli autó, és ezért is mondják, hogy a Suzuki nem túl biztonságos autó, mert ha balesetet szenved az ember vele, mint ahogy múltkor is volt, hogy valaki lesodródott a útszélére, neki csapódott a fán, hát mint a papír úgy begyűrődött össze-vissza.
Tehát nagyon tud roncsolódni ez a kocsi, tehát nem túl biztonságos, jól össze tud törni, de ha jól odafigyelünk meg vezetés közben nem hajtunk mint az állat, akkor nem lehet gond. Na most, egyébként ebben egy 5 sebességes váltó van, és most ráteszem a gyújtást, és megnézzük a elektromos ablakokat, a ventilátor bekapcsolva maradt. Ugye akkor így mutatom is, itt a gombja. Tehát ezt így lehet engedni. Most azért is engedem le, mert már kezd melegem lenni. Ez ilyen szokásos visszajelzők, ugye, check engine, tehát nézzük meg a motort, úgymond motorhiba, mondhatnánk így is, de ez ugye ezek eltűnnek, amint beindítom a motort, olajnyomás és töltöttség, nincs töltöttség, valamint a kézifék be van húzva, ezt jelzi, az a P betű, parkolói pozíció. Így csináltam meg magamnak ezt az autót. Teljesen kék itt minden. Nekem ez tetszik. Még ide szúrok be néhány fényképet. ...2017-ben azért vettem ezt a kocsit, mert igazándiból egyrészt azért is, mert apámnak is ilyen volt, csak annyi, hogy nem csapott hátulja, nem szedán volt, és ugye az öregebb típus volt, 96-os volt, és az a lényeg, hogy azért vettem ezt a kocsit, mert ez nagyon olcsó fenntartani, nagyon olcsók hozzá az alkatrészek. Például egy olajcsere, ha otthon csináljuk, akkor 8000 forintból megvan igazándiból. Ugyanúgy 10.000 kilométerenként, ugye. Az olajcserében benne van, megveszem az olajat, az olajszűrőt, meg a légszűrőt, ugye, mert légszűrőt is ilyenkor szoktam cserélni. Így egyben jól megcsinálni. Nem túl igényes autó, úgymond. Nem kell vesződni sokat a takarítással, se a mosással, se. Lekapcsoljuk úgy. Meg úgy tetszik is, hogy jól néz ki nekem nagyon tetszik az autó. Most mit akar ez a Chevrolet? Klíma ebben nincs. Ezek amúgy is olcsó autók voltak már, amikor vadi újonnan kigurultak, már akkor is olcsónak számított, úgymond. És Magyarországon nagyon sok ilyen autó van. Tényleg itt, ahol én élek, itt is rengeteg van ilyen típusú, mint ez. Nem úgy, hogy GLX, hanem ez a Swift. Suzuki Swift nagyon sok van. Tehát még a tesómnak is ilyen van, még egyik haveromnak is ilyen kocsia van. Ilyen Suzuki Swift, ilyennek ilyen 3 ajtós. Ez ugye 5 ajtós típus, ezt még el is felejtettem mondani. Ez 5 ajtós típus, ebből még van 3 ajtós is, és ami a haveromnak van, sárga 3 ajtós.
Ezen kívül a motorját tekintve ez 1.3-as ugye, de gyártottak ez 1000-es motorral is. Az nem tudom milyen lehet. Valószínűleg külsőleg, belsőleg ugyanúgy néz ki, csak egy kicsit gyengébb. Meg úgy tudom 3 hengeres, nem 4 hengeres. És ebből később, nagyon később, már 2004 körül, amíg még gyártották ezt a fajta Suzukit, addig még csináltak újabb motorral, ami ugyanúgy ami 1.6-os és 16 szelepes, ugyanúgy 4 hengeres volt, ha jól emlékszem, de az nem vált be az a típus. Én még abban reménykedem, hogy még jó pár évig tudom használni ezt a kocsit. Én igazándiból nagyon szeretem. Szeretem ezt vezetni, nem kell vele kilódni, nézegetni össze-vissza. Egyébként az alja is rendben van. Azt 17-ben még le is fújtuk alvázvédővel, hogy még tovább kitartson. Majd 1-2 év múlva megint el lesz fújva, mert ezzel szeretném megnövelni az élettartamát. Annyi, hogy ez nem áll garázsban, itt áll, ahogyan most is láthatjátok, itt szokott állni a fűbe. Más nem tudok csinálni, mert nem. Még a közeljövőben lehet, hogy disztárcsát veszek rá, szettet. Szóval a Suzuki logójával ellátott disztárcsát. Arra gondoltam, hogy még azzal díszítem. Riasztóval van ellátva, azt már én rakadtam bele. 4 darab hangszóró van beépítve, gyárilag benne. A motorja kiváló, az soha nem fog tönkre menni. A japánok azok tudtak jó autókat készíteni, és ez is az. Tehát ebben van most 80 000 kilométer, 100 000-nél már nullázódik. Még egy dolgot elfelejtettem említeni, az pedig a csomagtér világítás, hogy ezekben a régi Suzuki Swiftekben még nem volt csomagtartó világítás kiépítve, és ezáltal nekem mozgásérzékelős elemes LED-es lámpa van felszerelve, mint ahogyan itt a képeken is láthatjátok. Valamint, amit szintén elfelejtettem bemutatni, az pedig a műszerfal alá beépítettem egy LED sort, amely különböző színekbe tud világítani. Ez is egy ilyen plusz kiegészítés, díszítés, ami elég jól mutat szerintem.